fejű. Na, beszéljünk! Need a hanky? Gotta admit, never expected this of you. You humans have unusual tastes. How did you fare on Bald Mountain? Need to ask? You're a sage. I ask as a courtesy. A concept you clearly forgot when you left without uttering a word. Ciri was in a hurry. I know, so she wrote in her letter. But that is not my concern. You eliminated Imlerith adeptly. So adeptly, you might say you inspired me. Igen. Meaning? The loss of one of his great generals has weakened Eredin significantly. 2 others remain. How do we get rid of them? Caranthier is a loyalist, but Gels, that is another story. He was a devoted follower of our former king. Ooh. And as it happens, Eredin poisoned our beloved ruler. Regicide. Serious stuff. Take it not many know about this. Of the living, only I. And Eredin, of course. Question is, can you get Gels to believe you? Nothing you need worry about. Haven't mentioned killing Gels. Such drastic means are not always necessary. So you probably plan to offer him a deal. Brilliant deduction. Bravo. Inkább megöljük. Want a deal? Talk to him? Trust him? I'd rather just kill him. That is precisely one of the reasons why Gels abhors your world. Your senseless brutality. At times, one must use reason rather than blades. Fine. So what do you propose? Why to bring Gels here? Show him the truth of what happened. Fabulous plan, if we only knew where to find him. We do. In the land of the NL. Land of the NL? You don't recall. After all, you did travel with Eredin for some time. The land of the Alderfolk. The world where we arrived centuries ago. A world Az a tűnde elzárt rész? Bocs, elzárt The rész? Red Riders come from there. Az And ősi? it is there where we will find Gels. Think you're forgetting Skelligén, something. tudjátok, az a 2 You and kérdője van. Ciri might know how to travel between worlds, but me, not so much. You clearly know there are many other worlds apart from the one where we now stand. They're linked by passages, hidden gateways that afford travel from one world to another. Of course, few know of these gateways. Ooh. Even fewer can locate them. Elven sages, for example? For example, one such passage will open soon near where we are, fortuitously enough. Between this noble edifice and the butcher's yard. Na, az érdekes. That's our chance. Shall we go? Jobb. Let's go. Nem várunk, hanem megyünk. Ugye megcsináltuk a mellék dolgokat, amiket kellett. Hát ha ez a... This house. Supposed to drive a godling from here. Supposed to? Decided it was harmless. De Yes? tetszik, hogy amúgy a sztoriban másképp viselkednek a párbeszédeink alapján az emberek. Tehát most is egy ilyen random szövegben mondta, hogy amúgy onnan mentette meg az angyalfit, és hát ott volt egy angyalfi. Wow. Passage is here. This is the place. Once we enter, there'll be no returning until we reach Gels. Ready? Yes, let's go. Remember, wherever you land, search for a place that looks like this one. We shall meet sooner or later. Mean we'll be separated? It's possible. I lack your ward's talent. Zirel is the lady of time and space. I merely know how to use this arcane knowledge to a limited degree. Okay. It's time. Akkor hajrá! I hate portals. De hogy befogta a fejét. Mit kaptaváltak az elhelyét portal.
Ez valami... Nem Skellige, nem Novigrádi hely. És nem fehér gyümölcsös kert. Biztos, hogy overburden vagyok. Hogy? Nem is igaz. Most akkor melyik kell hazudozni? Na. Mi? Térképet nem is adom meg. Where are we? Welcome to the Dido-wet desert. There's somewhere in our world. Ever seen such canyons in your world? Come, we must go. Hát igen, én mennék amúgy. What is this place? A very old world, thoroughly raped and destroyed. Anything live here? Mainly desert Én creatures, amúgy... able to survive months on end without water. Én megnézném, mi Oh, van and ott. large sand crabs beneath the surface. Óriás homokférgek. Azt hogy kell elképzelni? Amit, hogy értem amúgy. De tudjátok. Nem lehet elmenteni itt a gémet. Már mi? We must be careful they don't sense us. And before, were there any people or elves? Do you believe humanoids have a monopoly on destroying worlds? So what did Yes. live here? Sentient monsters of some sort? Look at those cliffs. Remind you of anything? Look a bit like the bed of a giant river. Or the bottom of a sea? Mean there were water creatures here once? No creatures. Merely a sea. Trying to say that That there are many different worlds and even more forms of life. Many of them intelligent, much more so in fact than you humans. But as it turns out, not even that could stop them from exhausting all the resources of their world. To the last drop. Nem tudok sprintelni, ez annyira idegesít. Ő meg gyorsabban is sétál, mint mi. Az vagány. Gondolom itt lesz a következő portáló. The portal. looks more like a ruin. Appearances can be deceiving. So what are we waiting for? For it to open. Shouldn't take but a few moments. Közben meg fog minket támadni valami? What's going on? The sand crabs have sensed our presence. Wonderful. Szent Krabs. Előcsapta a kardat Geralt. Valószínűleg... Hogy nézek ki? Ha mik vagytok ti, te? Ha mi a Jesus kereszt ez? Te vagány. Homok kupakfejű, nézed már milyen jó? Gondolom ők is olyasmi félék, mint a pókicák, you know. Belőle van nála. Szörny, agy és kén. Na gyertek akkor. Just keep coming. Ó, de mindegyiket nem tudjuk. Ingyen XP. Megjött a portál. Várjátok egy pillanatot. Pinnyá. Egy picit még levágnék. Fontos kérdés. 1752. Mindjárt megnézzük. Még mindig ugyanannyi.
Megvárjuk, hogy összegyűljenek. Csak meg kellene ebből loot. Mindegy, akkor jumpoljunk. Itt már valami vörös tomó van. Vörös lovasok. Rajelzés. Itt már nincs itt Avalach. Az mondjuk az úgy merész. Hogy ki, merre és hol. Ott ég valami tűz. Az a portál, oda kell mennünk. There it is. Hol vagy te dög? Vapors don't look terribly inviting. Az biztos. Gotta hold my breath. És hogy tartom vissza? I'd have suffocated. Engem az zavar, hogy oda fel lehet mászni, de közben arra kell progresszelni. Akkor most ez így, most érted? Wow. Ez beteg. Hát itt valami nagy garázsló dolog van. Valami meg dolászik is. Should avoid those clouds or bolt through them. Ki mondta, hogy yes? Na, szedd már ki belőle. Még lejjebb is lehet menni. Place of power should draw from it. Egy zavar. Térkép se jelölte a kérdőjelet. Oké, ez nem tudom mi akar lenni. Mindjárt meg fog támadni valami, én azt már érzem. Úgy okosan kell megnéznünk a helyet. De várj, oda nem tudok lemenni, mert akkor meg fog piszkálni minket a... Felmásztam ide semmire, hogy kis levegőt kapjak. Tehát akkor inkább kell menni, ha lejövök ide, akkor az ott egy halálkívánság nekem. Erre kell jönni bizony. Közben figyelni kell a random dolgokra is. Hát ha van még itt így valami olyasmi. Jó, arra biztos nem, de úgy fogyatok szegélyelem, mint hogyha muszáj lenne. Reméljük csak a Place of Power volt itt. A mögött én mondom, hogy van valami. Volt, csak mérgező levegőt találtam ott, az a baj. Kiváló kecsúfőzet. Ez a... Azt értem, hogy oda kell menni a portálhoz. De én oda fel fogok még nézni.
Nem, ott nincs semmi. Wow! Elég durván lecsökkent itt. Hátul az oxi. A gyön. Az oxygen. Azért az komoly kis hely itt. Nem nagyon lesz itt semmi. De majd mindjárt megtámad valami. Wow, ott lent is az mi most, érted? Hát ez itt mekkora király. De az ott miért olyan úgy? Teszt? Ok, nem barlang. Oké. Csak nagyon nagy bemérésnek tűnt. Abból gondoltam, hogy nem mi van, hogyha amúgy mégse. Oké, azt hittem, itt lesz valami szörnyezet. De akkor nem. Alright! Nem vagyunk hülyék. Nem. Valami kék tusz lesz? Kezdjük így fentről. Aztán nézzük. Azt mondja, hogy kukréksz. Az nem érdekel, az se érdekel. Valami oxigénös vízlégzés kellene. Teljesen mutatás izé. Nem. Nem. Valami ilyesmi volt ez. Ez. Kettőt iszok meg belőle. Csak ki tudja, hogy amúgy mi van itt? Amiért megéri körbenéznem. Lehet-e szévelni a vízbe? Menj a picsába. Ott is van valami. Úgy főleg az oxigén nem tud muszáj lenni, de itt van az a koponyajel. Ha. Kicsit körbe kell nézni, muszáj. Esetleg portál mögött valami? Szerintem semmi, jó. Ez már valami hideg cuccmó. Vasfalka. Mindjárt ránk fagy a víz. Ja, mindegy. Hát elég durván hideg van. Hó, de vagány! Hát ez érdekes volt ez a kis... Freeze to death if I don't hide somewhere. And I gotta find that next passage quick. If I can just find cover along the way, I should make it to the passage. Coverből coverig kell szaladnunk. Ott van valami arra? Közben tudjátok, hogy meg kell nézni az ilyen helyeket is.
Ott is van valami lent. Ó, itt nem lehet meditation-özni. Ebből csúszi lesz. Oké. Kis frostbite-os a kijelz a széle. Light in a place like this. Someone must have lit it. Bizony. With any luck, it was a certain grouchy elven sage. Grouchy? Elven sage. Jó, most bejötték önne, hogy megfagyjak. Wonder how long this blizzard's been blowing. Jó, akkor egy kicsit healelődjünk már fel itt. Még megnézzük a házat. Meggyújtod a tüzet, akkor a HP-d úgy megy fel, mint hogyha muszáj lenne. Egy utazó feljegyzései. Alright. Brutálisan néz ki ez a hely amúgy. Amennyire tudjuk, átvizsgáljuk a házakat, mert ide semmiképpen nem fogunk tudni visszatérni. Vagy úgy a dolgokat alapjáraton átvizsgáljuk, ahogy engedi itt a játék nekünk. Ott egy ház. Kell a cover, mert már a HP-nk az úgy múlandó. Jól leugrunk ide. Of course. What else? Might have expected this. Come at me, bro. Not your lucky day. Én pedig rápörögtem, mint hogy muszáj lett volna. Lejött mind a kettőnek a testi bő egy darab. Jó, kapták. Ugye őket meg nem zavarja a hideg. Amúgy tetszik ez a hely, hogy így meg lett csinálva. Tudok én meleget csinálni? Vagy tüzet? Még a tűz az meleg? Akkor meleg tűz? Hát ez nem olyan. Gyerünk már, Geralt! Ugye csipked azt a... Alright. De back to business. Ide jönk a tűzi mellé. Benyomjuk a szárított halat. Abba voltam. Futunk tovább. Beugrunk ide. Ha! Hát ez pokoli egy hely így. Anna feljegyzése. Aha. Tiszta sor. Sor tiszta. Menjünk vissza fent. Onnan kezdjük meg a járkálást. Na most azt nem tudom, hogy oda fel tudok majd menni, és bebújni valahova. Vagy ez ilyen halálkívánságféle. Jó, halálkívánság. Nem engedte meginni a fehér parlatot. Nem baj. Tudjuk, hogy nem szabad felmenni akkor. Mármint úgy felmenni, hogy tudjátok hova. Ugye itt haltunk meg itt konkrétan. Emellett a hely mellett. Úgy érzem, hogy nem fogok tudni lejutni. De csak egy gyenge tipp.
Szembe. Az a baj, hogy a játék azt sugallja, hogy sehol nem lesz semmi loot. Mindenhol ilyen kis junk cuccok vannak, de én hiszem, hogy nem lehetnek ilyen emberek. Azt ráadásul ez meg se véd ez a hely, hello. Ugye, hogy ugye? Azt azért nem nevezném úgy lootnak. Jó. Itt vagyunk a házba. Nem tudok ugye gyújtani, tehát nagyon lassú lesz a regeneráció. Inkább fussunk ide-vissza. Ó, ez se az a hely. Ó, akkor... megyünk tovább. Várjál, amúgy a... Jó, instant lerobbantja rólam a Queen-t. De itt nem fázok. De jó. Erre naplója. És te ott mibe kapaszkodtál be, Geralt? Ha kérdezhetem. Oké. Ugye az a célunk, hogy oda menjünk a fényhez. No de! Azt az ötöt, ha meggyújtom, mi lesz? Szeretek azért explorolni nagyon sokat. De szerintem ez már feltűnt. Nektek. Ó, hogy nem lehet meginni potion-t befagyodva? Vagy csak megint el van csesződve az Y-on meg az aim. Aha, el van csesződve az Y-on meg az aim. Akkor ezért nem tudtam meginni a potion-t, mert ha hiába nyomtam az E betűt, Y-nak érzékelte. Ugye angol-magyar billentyűzet fölcserélve. Viszont abba a házba bele lehet menni, azt tudom. Abba szembe. Láttam, én nem? Te kis súnyulapos alattomos? Ja, itt már ezt kilútoltuk. Ha! Tartás! Az a baj, a region az nagyon kevés. Valahogy nem lehet valahogy így HP-t regenerálódni így valamivel. Fuck it. Ha abban nem lehet bemenni, akkor az uborka lesz nekem. Jó, megyünk onnét. Valószínűleg erre már nem nagyon lehet bemenni sehova se. Amúgy teszt. Hogyha a Queen... Jó, holdolni nem tudom. Halló? Nem véd meg, nincs értelme, nem volt értelme tovább futni, mert az úgy veszett fejszennyele volt.
No, de akkor tudjuk, hogy fel nem kell menni. Itt viszont van tűz. Meg volt falkának kopói. Azt hitted mi? Kupag fejű. Ott már rég páncélod, amúgy megvéd, nem? Mi? Mondjad még egyszer, te dög. Comment me, bro. És muszáj volt. Jó, az halála. Na most... Én értem, hogy ott alul. De ugye ezt is megértitek, hogy a grid... Egy grid mindenek felett. Sose lehet tudni, mikor rejtenek el valamit ide. Például... Soha nem tudjuk meg azt, mert nem bírom felvenni. Hoppá! A különböző embereknek a dolgai jegyezte fel a mondókáit. Így csinál csak egy napló legyen itt. Hanem egy jégbaszókard. Verevel? Legalább a napló megvan. Fejlesztők tesztelése. Nincs semmi dolog erre. Jó. Na, avalak. Meggyűjtem. Kiderül, is ő van itt. Took you a while? Did you run into trouble? Ah, csak a loot. No, just taking in the sights. What is this place? Feels like I've been here before. You have. You fought Eredin's projection here. Before that, Ciri fought here. For you. What are you talking about? Ever wondered how you managed to leave the Red Riders? Many times, but I don't remember a thing. Ciri came for you. She sensed you were in danger, tore you from the Hunt's grasp, then deposited you in the woods near Kaer Morhen. Did Eredin start hunting her because of that? Because of me? Why didn't she say anything? Huh. What would it have changed? Light on the peak. Was that you? I thought it might aid your passage. After all, that is what lighthouses do. Így Show van. the way. Megkérdezzük. I was hoping we wouldn't get separated. I warned you it could happen. Where'd your journey take you? Through a world whose sun had just died. I barely reached the next passage in time. Az mondjuk az úgy elég komoly. Going after Gels is proving quite a trek, but I still don't know why he's so important. Eredin differs from the king he killed. Power for its own sake interests him. He has little patience for bureaucracy. He spends most of his time atop his steed, leading the Red Riders. So what does he need in the capital? A good viceroy. Gels is an excellent administrator and an even better plotter. He's the most dangerous individual amongst the NL. He got any weaknesses? Yes. He's righteous. Where are we? World of the NL? No. This is Ted Dera, the time of the end. The time The of world the destroyed end. by the White Frost. Alas, this awaits us all, though at differing stages of our existence. So calm when you say that. Eredin succumbed to his knowledge of the apocalypse. Fear rules him now. I'll not commit the same error. Care to clarify? Not here.
Not now. Na menjünk. Doesn't look safe here either. Let's go. This way. Next passage. When will it open? Reach character development level 35. Így se tudok amúgy. Tartás, valami kis védett felszerelése. De hát nem tudok akkor sorra menni No reason to élni. tarry. Come. Értem én meg minden, de hát akkor is. Sokat nem érek vele. Ez amúgy mi? Ja, a drakonai olaj. Most amúgy az a célom, hogy kimaxoljam az egyik skill tree-t. Hogy tanuljam ki esetleg mindet. Aztán meg majd level up-olgatom, de mondjuk mennyi level kell, hogyha mindent ki akarom maxolni? Csak számold meg. Összvisz. Kell 4 x 3 az 12. Meg 5 x 12. Tehát egy ilyen skill tree-hez 60 skill point kell. Tehát most akkor mi? 3, 6, 9, 12, 24, 36, 48 és 60. Minusz olyan, aminek level 1-esei vannak, meg valamelyik, amit 2-es lehet tizélni, tehát olyan 55, 60 gondolom, amit ki lehetett maxolni. De például itt is azért a legtöbb 3-as, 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 az 2-es, ez végig 3-as. Nem akarok erről beszélni, ide meg megint kell egy pár darab. Oké. Tirnália gél alkirája palotája. Vagy mi? At last. This Tirnalia? The palace of Oké, Awakening, ő arra formerly ment. the Moon Palace. Mi meg Palace erre? headquarters. Oké. Már megyünk is. Zárva. Szerencséje van annak az ajtónak. Beautiful. I'm glad to know you appreciate it. Elven architecture is a bit more sophisticated. Ne csesszel meg! Hát te ki vagy ott? Most halálkomolyan. Tipikus elfek. Ez is a pucéreneket nézegette. Meg az is. Mondjuk ez festi. Őt ott, igen. De akkor is. Most... Jó, mondjuk én nem ítélem el őket, mert értitek. No De reason to attól tarry. még... Come. Az is sokat elárul a fajtájukról. Oh, who's this? And why are they here? Jó kedvünkbe vagyunk itt, hogy megnézegessünk téged. I believe we're done for the day, my tulip. Be a dear and leave us alone. For I think we can agree this matter is between us and us alone, correct? Crivan of Spain, Coleman Maca, and the Witcher of Rivia. Ja, kijön Eszpánál, meg ilyen Eszpánál, a Bleachből, tudod? A 9-es Eszpánál. Hello. Something of Lara Doran about Én vagyok her, Woodwarra, isn't it, cső? Crivan? Her height, perhaps. Nothing more. I see I've touched a tender spot. So let's change the subject, shall we? Care for a drink? Got any vodka? Oh yeah, I keep forgetting you don't touch that filth, disgraceful as it is. I must admit, you appearing here. Quite the surprise. Nem erre szövegre gondoltam, amikor ezt mondja Witcher, de mindegy. Azok meg... Incidentally, interesting choice of allies. Do you think Avalach is honest with you? Just curious. Siri miatt. I think that even among the NL elves, there are those capable of being decent.
Naivety is a fool's blessing. I detect a shadow of impatience in your faces, it seems. So what brings you here? I've come to tell you who killed our king. You've gone through a great deal of trouble to reach me. So I must believe you've put equal effort into preparing this lie. You shall see the truth. You will dream it. You've been a neuromancer. My intuition was correct. This will be interesting. Hát, úgy néz ki, hogy igen. Better believe it. This way, please. Witcher Geralt, a true man of action. Might I know where we're going? To the world of the Enshe. Directly this time. Let's go, before any guards show up. Ha nem azt hittem, hogy itt a kép mögött rejtőzik így valaki hirtelen. Micsoda kis átvezető volt, érted? A kis kép mögött elbújtak azt. Ha! Ups, mi volt egy kis bürp? Bürp. Igen. I take it I needn't introduce our guest. Greetings, Zirael. So it's true. The swallow has befriended the fox. There's naught you can do to make us turn on one another. Havalach blackmailed you. Do you not remember? Tried to force you to warm our king's bed. Treated your body like a side of pork. I remember. But I also remember what you advised Eredin do with me once I was caught. And I remember what the Red Riders did at Kaer Morhen. I didn't come here to argue. The proof you promised, where is it? You will see it. In your dream. Ah, yes. The Oneiromancer. Visions that cannot be fabricated. Do you wish to show me how Eredin murdered our king? Az angyal fit a házából el. Ispánoltuk úgy fogalmazva. Call for revolution and Úgyhogy a proclaim szavakat Havalach használtam. our new Ráadásul king. helytelenül. Hát, igazából nem tudom. Don't flatter yourself. Defy Eredin. That's all you need to do. Very well. Have your oracle summon dreams of my king's last moments. We shall all dream them, to make certain there are no misunderstandings. Why not? Tehát akkor mindannyian most álmodni fogjuk. Az amúgy úgy elég jó dolog. Igen, itt mutatja be, hogy megmérgezte a királyt ott. Körömbölés meg ilyenek. The king is dead. Long live the king. Így már világos? Gondolkodóban van? You must face him on your terms. In this world. In a place of your choosing. It's your only chance. Sail to Skellige and find the Sunstone. With it, you will summon the Nagelfair. Eredin will come too. Oké, tehát mi fogjuk kiválasztani a helyet, meg az időt, hogy hol Should he fogunk vele call for küzdeni. reinforcements, no NL will answer. You have done the thing most just. Elhitte nekünk a dolgot. Will open.
I shall stabilize it and you will return. Come with me. Akkor most megyünk be a Skellige alatti barlangba. Good job, good job. Hát igen, nem egyszerű a történet. Just as well. Could have been bluffing. Might have just said that so we'd let him go. Ez is benne van a Damn it, forgatókönyvben. we should have pressed him. Calm down. Avalark knows him better. We'll hear him out when he returns. Speak of the devil. Geralt's worried. He believes we let girls go too easily. Can never be De too az is biztos, careful. hogy nem bízok benne. Agreed. Yet I do believe Gels will keep his word. Withhold support from Eredin. Seems to me you have a plan. Care to share it with us? Once we find the Sunstone, aided by your sorceresses and their magic, we shall draw Eredin's ship to a bay along the coast of Undvik. We will wait in ambush, lay a trap. When the king of the hunt arrives, we will spring it and kill him. Endgame következik lassan. Defeating Most már Eredin will be no ténylegesen. small feat, but we will accomplish it. Gather everyone and we'll meet at the port. Then we sail to Skellige. Hajrá, megyünk. Visitir náleák van, meg eltöbbet redding. Egy küldetés volt, hogy meg kell győznünk, hogy... Egy achievement volt, hogy meggyőzzük. Mert lehet, hogy nem mindig jár sikerrel az ember ebben a questben. Mindegy, az a lényeg, hogy sikerült. Csak az a lényeg. Na várjatok, már aladjunk egy kicsit, mert semmi nincs feltöltve. Csapósönöim. Sötét is van ráadásul, azt a milyen jól néz ki az ott a vihar úgy, amikor erre... Úristen! Arról süt a nap, fogjuk rá, itt meg jön a vihar. What the fuck? Öpük! Elmentes? Na, nyugodjál le? Igen. Még este is. Your mud just ain't like any I've seen. Itt jön a haló. Felugrottunk. Protect Ciri from the wild hunt, and the Emperor will grant you amnesty. I hope we can trust you. You can. What of Fringilla? That I don't know, but I shall take it Még up with életben him. Fringilla is. Ha. You barely said hello and you're already plotting something. It's clearly in our nature. I hear right? You convinced the Emperor to pardon them? Provided they help us defend Ciri. Got a hard time believing Emperor'd go in for a deal like that. If you can't believe it, don't. I don't need you to. Bit about Fringilla. What was that? Triss told me you couldn't contact her. Perhaps because she sits in the Emperor's dungeon, chained in Dimeritium. At least that's what Rita implied. How's Rita know? Barely got out of prison herself. She spoke to Fringilla before they imprisoned her. Fringilla said that the Emperor had summoned her, and she'd explained why after the meeting. No one's heard from her since. Aha. This kind of drama only happened around Radovid. I don't like it. That was not our deal. When it's all over, I'll need to have a candid discussion with the Emperor. Come. They're all waiting for us. Másik válasz is jó lett volna amúgy. Hello, Avalak. All are present. You were the last to arrive. Might we set sail? Jó.
Anchors away. Csoportosan az Skelligére. És reméljük most nem törünk hajót? Na, nem sérünk el. King of the Wild Hunt sailed aboard the Naglfare, a giant longship that traveled between worlds. As Gels had advised, the Witcher set out to find the Sunstone, an artifact needed to draw Eredin into a trap. Amúgy jó az artwork.